Ha ez a Big Bag zsákban tárolt anyag, ha ez kiszakad, kiukad, 14 méteres körzetben a 100%-os halálozási arány az bekövetkezik. Tehát, hogy szeretnék tisztázni, hogy ha ami oda le van írva, az valós, akkor ha egy zsák kiszakad ott a katódgyár mellett, akkor 300 méteren belül vannak gyorséttermek. Mi lesz az ott éppen ételeket fogyasztókkal? Az akkumulátoripar és akkumulátor hulladék ügyében tartott volna ülést a Fenntartató Fejlődés Bizottság április 16-án a parlamentben. A szakmai egyeztetésre Debrecenből, Sóskútról, Gödről, Ácsról és Pécsről is érkeztek helyi civilek, akik szerettek volna kérdéseket feltenni a parlamenti képviselőjüknek. Áttérnék az eredeti napirendi pontra, melynek címe tájékoztat az akkumulátor gyártással és az akkumulátor hulladékok tárolásával és feldolgozásával kapcsolatos környezeti problémákról, az akkumulátor hulladék feldolgozó iparág jelenlegi helyzetéről. Amint meghallották, hogy az akkumulátoriparról lesz szó, a Fidesz-KDNP jelenlévő képviselői kivonultak a teremből. Nézegettem ezt a mottót, ami itt van a teremben, ez a minden magyar felelős minden magyarért. Aztán ránézek a magukra hagyott üres névtáblákra, és ez elkeserítő, meg botrányos, és egyébként éppen azok számára, a civilek számára a sértés, akik azért jöttek ma, hogy tudjanak érdemi információkhoz jutni. Én nem véletlenül úgy gondolom, hogy nincsenek itt a kormány párt és a két minisztérium képviselői, mert esetleg szembe kéne nézni azzal, hogy törvénytelenségeket követnek el. Hangsúlyoznám azt, hogy ezek a civil szervezetek nem a maguk védelmében, hanem az igazuk védelmében jogi eljárásokat indítottak, jogorvoslati eljárásokat folytatnak, bírósági pereket indítottak, tehát védik a magyar törvények adta lehetőségekkel azt a jogukat, hogy a törvényeket betartassák. De ezen kívül úgy gondolom, hogy hónapok óta vártunk arra, mi civilek, mondom több százezer magyar ember képviselő civil szervezetek, hogy feltegyük a kérdéseinket, és most nem tudjuk feltenni. Kiderült az is, hogy a Gödi akkumulátorgyár által a hatóságnak szolgáltatott légszennyezési adatok alapján ebből a szerves oldószerből több mint 80 tonnányi mennyiséget bocsátottak ki 4 év alatt, ugye 21-ben a legtöbbet. Gödön, vagy egy csőtörés után egy termőföldön gyakorlatilag egy kis tó volt, amit elárasztott a víz, és amikor abból mindát vettünk a Greenpeace részéről, abba is elég jelentős koncentrációba találtunk NMP-t, arra a mai napig nem kaptunk választ, hogy ez egy ipari vagy egy kommunális szennyvízcső volt, de megint mutatja a helyzetet, ott volt hagyva egy ilyen kis tó tele ezzel a magzatkárosító oldószerrel, és látottam mindenki széttette tárta a kezét, és abból se kaptunk semmilyen érdemi választ, és úgy gondoljuk, hogy mi, akik azért aggódunk, hogy ne legyenek a magyar települések, a magyar emberek megmérgezve, hogy tartsák a hazai jogszabályokat, érthetetlen, hogy a hatóságok képtelenek a leveleinkre, a kérdéseinkre érthető normális választ adni, hiszen a célunk nyilván semmi más, mint az, hogy megóvjuk a magyar környezetet és az embereket ezektől a szennyezésektől, amire láthatóan nem igazán képesek a hatóságok. Nagyon fontos, hogy ezt a teljes támogatási rendszert a tágabb költségvetési perspektívában szemléljük. A költségvetés jelenlegi helyzete rendkívül rossz. Évek óta 6% fölött van a költségvetés hiány, és épp a múlt héten volt szükséges emelni a hiányszélt. Eközben az akkumulátor beruházások közgazdasági haszna nem bizonyított, a kormányzat adós ezekkel a számításokkal. A hulladék feldolgozása veszteséges, és már bőven 1000 milliárd fölött költött a kormányzat ezekre a beruházásokra. És mivel az iparág veszteséges, és elvárta magas állami támogatás, ezt egyébként látjuk is, tehát a Szungil Hightech kapcsán a Bátor Terenyei hulladékfeldolgozó, amit be kellett zárni, mert annyi szabálytalanság történt, 9,3 milliárd forintos beruházáshoz 2,8 milliárd forintos állami támogatást kapott. Ez 30%-os támogatási arány, és a Sóskútra tervezett Andrada 10 milliárd beruházáshoz 4,7 milliárd forint állami támogatást kap, ez 47%-os támogatási arány.